Epic Rap Battles of Hungary. És megépül a kerítés, amivel távol tarthatjuk a Gyurcsány Ferit és a bevándorlókat. A terv azt hiszem jogos. Köszönöm a szót. Te vagy a sors. A beszédedet hallgatva csak egy kérdésem lenne. Az emberek pénzének hány százaléka van benne? Minden adó, amit kivetsz, vitaindító. Ha nem érted, kér tolmácsot, mint Vida Ildikó. Dancsó Péter versus Szirmai Gergő. Az már teljesítmény egy olyan tehetségtelen lény, mint CHXY első 2-2-es fontyúkozárójel 64. Elkorsultál, Dancsó, rossz a zsűrűvel, mint Mondi. Tüntetek az ellen, és kettőnk között te vagy a jobbik. Hagyd abba a hadarás, mert nem értem, mit mondasz. Én szórakoztatok, míg te okoskodva csak észt osztasz. A hatalmam az egészedet két táborra szakítja, de míg Dancsó divatot dikta, addig Szirmai Szender szívja. A lábatlankodásod nagyon komikulissimus. Olyan tehetséges vagy, mint én. Ha ketté fűrészelne, és így is feljebb húzza a színvonalad az elátkozott gyermek. Silencio, hát nem látod? Varázsló vagyok, Harry. A szánalmas mugli trükkjeiddel próbálsz ellenem nyerni? Minden szabadulásod egy újabb főben járó átok. Animágus lenned, mert én csak egy majmot látok. Dipper és Mabel versus Holmes és Watson. Mert nincs egy olyan ember sem, aki téged szerethet. Sem a bátyád. Sem a társad. Sem pedig a szerelmed. Szégyentelen drogos vagy, mert nem találsz más hobbit. A társad meg egy élettelen, mocskos kis hobbit. Kölyök, nem erd Irene-t a szádra venni, mert mi már így is tovább jutottunk, mint te meg Brandy. Látom, szeretitek a Scooby-Doo sablonokat. Ha igazi kalandra vágytok, olvassátok el a blogomat. Kiszámíthatóbb ez a csata, mint a műsorot. Egy kis lépés nekem, mikor regolitba tiporlak, de egy hatalmas ugrás neked, mikor a repülődből kidoblak. Egy idegesítő légy vagy, valahol máshol repdes, és maradj inkább olyan, mint a hullámsírod. Csendes! Jó kis beszéd, kár, hogy megírtad már hetekkel korábban. Én pilóta voltam, már a Ride fivérek korában. Úgyhogy biztos megszakad a szíved, hogyha megtudod, hogy nem én vagyok az egyetlen orvos, aki megbukott.